Üdvözlök mindenkit! Folytatjuk a mesterséges intelligencia workshopot. Ha valaki nem emlékezne, vagy nem egyeztünk volna meg, akkor engedjétek meg, hogy tegeződjünk ma. Egy ilyen számítógépes IT-s világban ez sokkal könnyebb, a kommunikációt segíteni fogja. Nagyon röviden annyit szeretnék, majd az Excel-t, hogyha el fogunk jutni utána. Nagyon röviden annyit szeretnék nektek mutatni, hogy mi a következő előadási sorozatnak a tematikája. Sok mindenki cégben dolgozik, sok mindenki vállalatban, valószínűleg tudjátok a különbséget. Olyan témaköröket hoztunk, amellyel mindenki találkozik. Nagyon sok cégben, vállalatban van értékesítés, beszerzés, logisztika, HR, IT, különböző osztályok. Hogy érthető legyen és mindenki magával tudjon vinni ezekből a osztályokból egy kis információt, hogy hogyan lehet a mesterséges intelligenciát ezekben az osztályokban használni. Ehhez csináltuk ezt a 6 blokkot. Ez az első blokk a mai, amikor a cégindítás, üzleti terv készítése, pénzügy és marketing lesz, amely területeken, hogy hogyan tudjuk a mesterséges intelligenciát használni. Majd ugrunk következő alkalommal az IT, HR, jog, és így tovább területére. Föntartva a jogot magunknak, hogy a blokkok között még cserélgetünk, ez a következő 6 blokknak a terve. Én ezt is mesterséges intelligenciával szerettem volna ezt a blokkosítást megcsinálni. Odaadtam egy Excel táblát a Copilotnak, hogy csinálj belőle nekem egy slide-ot. 32-t csinált belőle, és hogy a bevezetés ne legyen hosszú és nem 32, ezzel az egy oldallal mutatom meg nektek, vagy mutatjuk meg nektek, hogy na ez az elképzelés. Így mindenki el tudja képzelni, de ha messziről nem látszik. Az első blokk a ma cégindítás, pénzügy, marketing, a második blokk a IT, HR és jog, a következő az értékesítés és beszerzés, a negyedik ügyfélszolgálat, stratégia, kutatásfejlesztés, az 5. blokkban termelés, raktárlogisztika, export, controlling, és a 6. blokkban pedig compliance, kockázatkezelés, fenntarthatóság, ESG és a többi témakör. Nagyon sok mindenkit sok minden érint, de egyszerre nem lehet ekkora dinoszauluszt fel kell szeletelni, hogy apránként tegyük meg. Úgyhogy átadom a szót Máténak, és akkor kezdjük a cégindítás anyagokkel. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, Sanyi, és köszönöm szépen a meghívást. Most már lassan ilyen, úgy érzem, néha családiassá kezd válni itt a workshop, és azt szeretném kérni, hogy legyen ez nyugodtan így családias, beszélgessük workshoposan. Én azért jöttem, mert engem így lelkesít ez a téma, és remélem, hogy ez így átragad mindenkire, és akkor örülök, hogyha ti is kérdeztek, használjátok, kipróbáljátok, és valami élményt és olyan útravalót ad, amit tudtok használni a későbbiekben a munkátok, vagy akár a magánéletetek során. Ugye beszélgetünk az AI-ról, és nagyon fontos, hogy beszélgetünk vele. Sanyi mondta példát, hogy a dia elkészítését egy picit félreértette, és igen, van ilyen, de semmi gond, újból lehet kérdezni, megkérdezzük máshogy. Nekem például megcsináltam másodszorra, tanulva a példából, máshogy kérdeztem, úgy kértem, hogy egy diát csináljon, és akkor egy diát csinál belőle, úgyhogy így nagy nehezen be tudtam tűzni. Szóval hoztam egy ilyen vicces mémet is, de ez tényleg csak így egy kis indító poén, ugye viccelünk azzal, hogy beszélgetünk az AI-jal, hogy mindig szépen kérjük, amikor ugye ennek tudományos megalapozottsága van, hogyha belérjük, hogy léci vagy valami hasonló, akkor néha egy picit szebb vagy teljesebb választ ad. Ugye a végén, hogyha már ilyen robotok járkálnak körülöttünk, akkor se haragudjanak meg a képek, úgyhogy odafigyelünk erre. Múltkor elindultunk egy úton, amiről most is beszéltünk, és ezen az úton mennénk tovább. Kicsit ugye a mai nap erről szólna, hogy ott fölvesszük a vonalat, és megyünk tovább afelé, hogy az ötletünkből, akár a márkánkból, a cégünkből, az új szolgáltatásunkból hogyan tudunk tovább menni, és akár egy céget, vagy egy részleget, vagy valamit, egy ilyen kis üzleti tervet viszünk végig játékból. Itt nem az a cél, hogy
startup tanácsadást tartsunk, vagy ilyesmi, hanem csak így az AI használatával adunk gyakorlatot. De nagyon-nagyon örülök, hogy eljött most Galántai Csilla velem, aki amúgy tavaly először egy előadásomon volt, és úgy kezdett el az AI-jal foglalkozni, és gyakorlatilag elindított egy új projektet, egy szerelem projektet, amellett, hogy ő közgazdászként végzett, és a pénzügyi világban van otthon, tehát ebben is tud nekünk segíteni. Így hozott azzal kapcsolatban példákat, hogy mi az a projekt, amit ő elkezdett. Tulajdonképpen a ChatGPT-vel, a mobiljáról tárgyalva elindítani és végigcsinálni, és szerintem ez nagyon inspiráló, és ezért kértem meg, hogy majd mutatunk belőle pár részleteket, illetve elmondja ő is, hogy ő hogy dolgozik vele és hogyan használja. Onnan indulnánk, meg onnan indultunk múltkor egy kicsit, hogy ilyen néztük a különböző AI eszközöket, és elindultunk azon, hogy akkor a projekthez nevet válasszunk, meg logót. Nem tudom, hogy ez mindenkinek így megvan-e valamennyire, de erre a vonatra felülve, vagy ezt a vonatot szeretnénk folytatni, úgyhogy valami olyasmivel kezdenénk, hogy mondjuk van egy elképzelésünk, és annak a projektnek hogyan lehet elindítani az ötletelését, hogyan találok ki szlogent, és utána azt hogyan alakítom tovább marketing, célközönség, stb. Irányba. De akkor Csilla, nem tudom, hogyha van kedved erről pár szót szólni, ugye néhány képernyőképet meg is osztottál velünk, hogy hogyan kezdted el a projektet, akkor mesélj róla, kérlek. Igen, sziasztok! Igazából az a lényeg, hogy bármi is a víziótok, vagy a profil maga, én egy multikörnyezetből jövök, controllingosként, ami egy nagyon-nagyon széles tág tapasztalat, de a legkisebb ötlettel már akár a ChatGPT-hez is tudtok, vagy bármilyen AI-hoz fordulni, hogy egy vázat adjatok maga az elképzeléseteknek, vagy mit akartok végigvinni. Ugye egy startupnál a névválasztás, a logó, az arculat, brandépítés, azok az elsődleges lépések, és ezek mind a víziónkra kell épüljenek. Úgyhogy itt az a lényeg, hogy legyen bátorságotok egy kicsit úgy érdeklődni, mint hogyha egy teljesen idegenül kérdeznétek meg valakit az ötletetekről, és hogy abban kérnétek támogatást, hogy ő is adja a javaslatokat. Hát ugye szépen, ahogy Máté mondta, én is mindig kedvesen szólítom meg az AI-t, hogy minél jobban elinduljon ez a kommunikáció, és itt láthattatok néhány ilyen dolgot. Ugye a témakör az egy ilyen lájtosabb dolog, életmódváltással, öngyógyítással kapcsolatos az én vízióm, egy életmód stúdiót építek most már egy éve. Ugye multikörnyezetből jövök, mindenkinek fontos az egészség, stb. Tehát, hogy ez egy ilyen lájtosabb dolog, viszont rendkívül fontos, és nagyon sok minden magába foglal, mert az egészségünk az nem egy egyszerű téma, tehát nagyon összetett a mindennapjainkban, ezért minél széles körülben próbálok mindig kérdezni. Tehát, hogy nem tőmondatokban, hanem nagyon körülölelem azt a dolgot, hogy inputként utána ki akarok nyerni. Itt volt például egy logóépítés, ugye megadtam neki, hogy milyen színek jöhetnek itt szóba az egészségtudatossággal kapcsolatban. Nekem nagyon fontos az 5 elemtana, hogy akkor ez milyen színekben, szimbolikusan hogyan tükröződne vissza, és itt is bővebben is kérdezhetünk, tehát nem csak arra vagyunk kíváncsiak sokszor, hogy most egy konkrétumot válaszoljon, hanem mondjuk jellemezze, vagy indokolja is meg azt, hogy miért azt válasszam, ha ő mondjuk a zöldet javasolja egy logóban, szimbólumként, és ezek mind ilyen párbeszéddé alakulnak. Amikor összeállt így egy kép, ha már van egy tartalom, akkor ugye már tud belőle grafikákat építeni, tehát akkor már meg tudom neki mondani, hogy jó, akkor adjon egy ilyen arculatnak megfelelő
vizionált dolgot, konkrétan egy logó javaslatot. Ha az valamilyen nem tetszik, akkor tudok módosítani, hogy ritkítsa, vagy ne írja fel mondjuk a feliratot, vagy más feliratot írjon. Ugye a színeket hogyan használja, nem tetszik a levelecske, tetszik. Tehát, hogy az a lényeg, hogy nagyon bele kell adni ebbe saját magunkat. Tehát az AI nem kész, nem jó, hogyha arra hagyatkozunk 100%-ig és kész terveket várunk. Ez például egy ilyen példa, hogy itt ez fel is került Facebookra, ez még egy nagyon-nagyon startup ága az én ténykedésemnek, ami kimondottan a öngyógyító biorezonanciára alapozódik, de ez az AI-jal lett kialakítva, úgymond ez a küllem. Nyilván ez egy nyersanyag, mert ebből majd jöhetnek a grafikák, a komolyabb anyagok, de már van egy megjelenés. Igen, köszönöm szépen. Nagyon fontos, amit mondtál például az egyik, hogy nem mindegy, hogy hogyan kezdünk az AI-jal beszélgetni, hogy először hagyunk neki teret gondolkodni, néha én is így szoktam indítani, hogy nem mondom el teljesen konkrétan az igényt, hanem kerüljünk egy flowba, és akkor beszélgessünk, és utána kristályosodik ki a beszélgetésből az is, hogy mit szeretnénk pontosabban, és akkor lehet, hogy érdemes néha új ablakot kezdeni, akár új beszélgetést, új kontextus, és abban pontosabban megfogalmazva az igényeket, meghatározni, hogy mit is szeretnénk egészen pontosan, akár azt, hogy milyen stílusba válaszoljon, milyen hosszan, stb. Stb. És ezzel kapcsolatban van két érdekes technika, vagy több érdekes technika, amikor így a könnyedebb részén túl vagyunk az egyeztetésnek, hogy hogyan szedünk ki az AI-ból komplexebb terveket és gondolatokat. Mert amit eddig beszéltünk, ugye ez is egy ilyen iterációs folyamat lehet. Akár a név meghatározásánál is végigmentünk rengeteg olyan gondolaton, hogy megkérjük, hogy ellenőrizze le, hogy használja más-e már ezt a márkát, vagy ötletet. Megkérdezhetjük, hogy a telefonban jól hangzik, nemzetközi szinten nincs-e valami furcsa felhangja esetleg a kitalált szövegnek, stb. Stb. Úgyhogy erre is adom úgy ötleteket és iránymutatást. De ez az egyik fontos dolog, hogy végig kell gondoltatni az AI-jal. Most ez egy viszonylag újabb, vagy hát most nagyon népszerűvé váló gondolat, annyira, hogy már a ChatGPT-be is beépítették. Tehát onnan indultunk, hogy volt ez a chain of thought, tehát a gondolatlánc promptolás, amikor úgy beszélgettünk az AI-jal, hogy először kértünk egy átfogó képet egy témáról, és hogy határozza meg azokat a lépéseket, amik mentén kidolgozni mondjuk egy előadást. És ezt így végig gondolja. Ezt az elképzelést már beépítették a ChatGPT-be, mindjárt ki is fogjuk próbálni, illetve most megjelent egy újabb technika is, ami Chain of Draft a neve, ezt februárban jelentették meg, majd adok linket, meg a blogomra tettem erről ma délelőtt egy írást, ami pedig arról szól, hogy úgy beszélgetünk az AI-jal, mint ahogy mi jegyzetelünk, és csak a legfontosabb dolgokat írjuk fel és szedjük össze, ami tömören, ami nagyon fontos, mert belefér az AI-nak a fejébe, és úgy viszünk végig egy gondolatot. Most ha mindenkinek van egy ChatGPT előtte, vagy valami, mindenkinek megvan, akkor kezdjünk el azon gondolkodni, hogy volt talán múltkor egy ötletetek, vagy akár most kitalálhattok egyet, lehet ChatGPT-vel is kitalálni közösen, és próbáljuk ki ezt a közös gondolkodást az AI-jal, és vigyünk végig egy ilyen piackutatás jellegű gondolkodást. Én is csinálom, vagy csak hogy lássátok, hogy például ugye nyitunk mondjuk egy új ChatGPT ablakot, mindjárt átváltom. És kinagyítom. Picit. Ja, itt látszik, hogy készült a dia.
Most elkapcsoltam. És akkor azt mondjuk neki, hogy tesztként, hogy készíts egy üzleti tervet, és csak így egyszerűen, nem tudom mi legyen a téma. Valakinek egy jó ötlete? Mondjuk, akkor labdagyártás, most az jutott eszembe. Projektre. És ugye azt szeretném majd összehasonlítani, hogy hogyan működik eltérő módokon az AI. És először ugye csak egy sort adtam meg, neki semmit nem mondtam. Ilyenkor annyit csinál, hogy elkezd írogatni, és akkor így szépen sorban a legfontosabbnak tűnő dolgokat végigviszi, de kicsit ilyen kötszurkálás, tehát innen-onnan vesz gondolatokat. Ebből is lehet gondolatokat meríteni, hogyha ezt elolvassuk, általában ez egy iteratív folyamat, akkor el tudjuk dönteni, hogy ebben van-e már olyan gondolat, ami nekünk érdekes lehet és használható, és akkor azzal megyünk tovább. Bocsánat. Tehát ez az egyik megközelítés, akkor gyorsan ad egy választ, de nem mindig annyira összeszedett. Ha viszont úgy állunk neki, hogy kísérletképpen nyitunk egy új ablakot, de kiválasztjuk azt, hogy alul ez a oak, vagy esetleg angolul reasoning funkciót bejelöljük, ezt, amit most nemrég adtak hozzá, akkor az történik, hogy a háttérben elkezd gondolkodni. Ugyanúgy, mint ahogy mi végig gondoljuk a folyamatot, csinál egy ilyen belső tervet, és annak a tervnek a mentén készít egyel átgondoltabb víziót vagy tervet. Itt pontosan megnézi a lépéseket, ez kicsit kidolgozottabb és időrendben is szerintem jobban rendben van. Ugye ilyenkor belül végigjátszik tulajdonképpen egy gondolkodást, ha itt rákattintunk fölül, akkor mutatja is, hogy mind gondolkozott, meg mit nézett végig. És ugye a harmadik font, ugye erre több eszközök vannak, szoktam ajánlani még az ingyenes verzióval is rendelkező Perplexity AI szolgáltatást. Abba is van ez a gondolkodási lehetőség. Ott sokszor még jobban látszik, ugye van például a múltkor is említett DeepSeek AI. Hogyha annál rákérdezek, akkor azon még több lépésben, kicsit bele is nagyítok, vagy inkább így, hogy lássátok. Ugye még a weben is körbenéz, ezt is tudja a ChatGPT, és így állít elő egy üzleti tervet. Ugye ezekkel az érvelő modellekkel az a könnyebbség, hogy nem kell külön azt hozzátennünk a prompthoz, hogy lépésről lépésre gondold végig, készíts egy vázlatot, stb. Mert ez, ahogy itt látjátok, magától ezeket a lépéseket a jó gyakorlat szerint végigcsinálja és megcsinálja. Persze. Itt még egy olyan van, hogyha mondjuk olyan témára keveredünk, most ez esetben ugye az üzleti terv, azért nem biztos, hogy mindenki tudja az összes lépését, vagy a teljes vázát az üzleti tervnek, de bármilyen más témába is, ha olyasmire keveredünk, és olyat akarunk vele megcsináltatni, aminek van egy elméleti háttere, van egy szabályrendre, vagy egy követendő váza, akkor érdemes előbb arra rákérdezni, mert akkor, tehát én azt tapasztaltam, hogy akkor biztos, hogy nem hagyta ki egyik lépését sem, vagy legalábbis nagyobb valószínűséggel, teljesen arra húzta rá az utána lévő
kérésemet. Tehát, hogy ez egy ilyen, hogy mint ahogy a minden másban ezt megnézzük az elméletet, tehát ha megkérdezzük előtte, hogy most akkor egy üzleti tervnek mi az alapja, kérlek add meg az összes lépését, vázát, és utána kérdezzük meg, hogy készítsél egy üzleti tervet erre és erre, akkor még pontosabb outputokat produkál. Ez csak egy ilyen tapasztalat, hogy ezt érdemes több lépésben csinálni. Igen. Tegye föl a kezét, aki 5 perc alatt hasonló üzleti tervet össze tud állítani. Másik éjjel. Másik éjjel, igen. Most már mindenki, remélem. De ugye ez a tanulság, ez még biztos, hogy nem tökéletes, viszont egy olyan kiindulási alap, ami nekem mondjuk egy ilyen fél napba tartana, vagy hasonló. És a másik érdekesség, amit a Perplexity most már meg is lépett, de a ChatGPT-nél is be lehet állítani, mind a kettő ugye ajánlotta, hogy az első lépések között az van, hogy végezzünk el egy piackutatást és egy versenyelemzést. Nem is tudom, van erről kedved pár szót? Célközönség kereséséről, meg ilyesmi, te hogy csináltad? Igen, hát ugye először is van azért nagyjából valami eleve a fejünkbe, hogy kiket akarunk megcélozni, vagy mennyire akarjuk leszűkíteni az első lépéseket. Tehát itt ütemtervekre is rá lehet kérdezni, hogyha mondjuk túl tág a célközönsége a vállalkozásnak, akkor vagy a víziónak, az elképzelésünknek, akkor rá lehet kérdezni, hogy egyáltalán milyen kategóriába sorolná ő a célközönségünket, lehet tőle sorrendet kérni, hogy priorizáljuk, hogy kire fókuszáljunk a leginkább, ezek lehetnek helyrajzhoz kötött dolgok, tehát hogy helyileg beszűkíteni, vagy pedig életkor szerint, generációk szerint beszűkíteni, illetve irányíthatjuk is, hogy mondjuk most olyasmi van a profilunkban, amit könnyebben tudunk megvalósítani, könnyebben tudunk kivitelezni elinduláskor, és mondjuk mi konkrétan leszűkítjük saját magunk, hogy csak erre és erre a célközönségre szeretnénk fókuszálni első lépésbe, és akkor tudunk tőle a tanácsot kérni, hogy oké, de ha erre fókuszálunk, akkor mi lenne nekem a leginkább a leghatékonyabb, leggyorsabb marketing lépésem, amivel leghamarabb tudom azt a célközönséget felépíteni, vagy megcélozni. Tehát ilyen jellegű. Igen. Készítettél egy ilyen ütemtervet is, hogy például megvan már a üzleti terv, és elindulnak az első lépések, akkor mondjuk hogy rakod össze a marketing tervet, vagy milyen lépéseket kezdenél el a projektben. Ennek megosztottad is a beszélgetését. Igen, hogy az nagyon praktikus, hogy ugye lehet vele táblázatokban mindig gondolkodni, de nyilván ezt is meg kell neki mondani, hogy mondjuk mit, hogy rendezzen, hozzátegyen-e még információt, vagy nem, mert például egy ilyen tervnél, mikor mondjuk az első évben még csak a brandépítés zajlik, és meg akarjuk mutatni magunkat azokon a fórumokon, expókon, vagy elérni azt a célközönségünket, akik majd később potenciális vevőink lesznek, vagy ügyfeleink, el kell jutni ezekre a helyekre is. Akkor például megkérdeztem tőle, hogy az éves szinten építse fel, hogy a közeljövőben, az év végéig, 2025-ben, itt minél pontosabbak vagyunk, annál jobban kérdezünk, milyen olyan események, fórumok, expók vannak, amit ezzel a profillal, amit megmondok neki, hogy az mi, meg kéne célozzak, vagy el kéne oda jussak. És akkor ad egy ilyen listát, dátumokra megkérdezem, meg lehet őt kérni, hogy mint telefonkönyv, hogy kérlek, egyből írjál már oda nekem kontaktot is, elérhetőséget, névvel, e-mail címmel, telefonszámmal, és már is megspóroltam egy havi kutató munkámat,
hogy rögtön már a következő nap akár el is indulhatnék, és megcélozhatnám ezeket a fórumokat, eseményeket, tehát sokkal hatékonyabb és időspórolósabb az egész dolog. Igen, ez egy nagyon fontos új képessége, relatív új, szinte minden AI rendszernek, akár a ChatGPT-nek, vagy a Perplexity-nek, hogy most már el tudják végezni a gondolkodás mellett azt a fajta kutatást is, aminél nálam így ilyen 50-100 böngésző ablak így megnyílik, és akkor olvasom őket végig, hogy melyik mit ír, honnan gyűjtöm össze az információkat. Tehát maga le tudja játszani azt, hogy mire kellene rákeresni, ha valamilyen információra szükségem van, és elolvassa a honlapokat, megnézi az információkat, következő kérdést fölteszi, és megy tovább keres, megint összegyűjt információkat, és az alapján képes akár ilyen szép, összeszedett válaszokat is, hogy akkor milyen programok lesznek egy adott témában egy évben. És hát itt ugye látható, tehát itt azért mi irányítjuk, hogy tartalmilag mit töltsen ide be. Ugye engem érdekelt, hogy helyileg hol van, hogy pontosan mikor van, hogyan kapcsolódik az én profilomhoz, hogy miért gondolja, hogy ott mondjuk, ha megjelenek, akkor ott milyen célközönség van, őket hogyan jellemzi, milyen korosztályba tartoznak, tehát ezeket meg kellett tőle kérdezni, vagy úgymond kérni, hogy ezeket az információkat is jelenítse meg. Igen. Ezt jól lehet használni akár olyasmire is már. Eddig mindig a Google-on kerestem rá, hogyha valamit vásárolni szeretnék, de múltkor például valami ilyen, egy régi fejhallgatómnak a párnája kezdett el így szétmállani, ez a szivacs, mondom, azt hogy a fenébe keressem meg, azt se tudom, hogy hívják azt a részt a fejhallgatón, de így beírtam az AI-nak, meg a típust, és ő már tudta, hogy hogyan kell rákeresni arra, és rögtön kidobta nekem azokat a linkeket, a Perplexity, ahol pont olyat, ahhoz valót, és azt a darabját annak a kücsinek, amit azt se tudtam, hogy kell hívni, tudom megvásárolni. Na most maradjunk a keresztoringnál, és azt szeretném kérni, vagy javasolni, hogy próbáljatok meg tőle egy ilyen komplex keresős kérdést feltenni, vagy válaszra bírni, hogy mondjuk a saját témátokon belül végezzen el egy piackutatást. Nézze meg, hogy mondjuk a piacon ki gyárt még ahhoz hasonló eszközöket, kik a konkurenciák, mikre kell odafigyelni. És akkor nézzük meg, hogy hogyan keresi végig az interneten az adott témát. Tehát most bekapcsolom már a ChatGPT-be is például itt a keresést. És akkor, mivel a reasoning, az indoklás be van kapcsolva, ezért nem kell túl hosszú promptot írnom, ez könnyebbség, hanem elég az, hogy miért fel a labdagyártási piacot. És akkor elgondolkodik. Ez egy picit lassabb, amikor gondolkodik, mert várni kell. Már volt, amikor percekig is várni kellett, a Perplexity különösen alapos, ott volt egy ilyen 30-40 másodperces gondolkodási időket kér, de látszik, hogy most ez a ChatGPT-t is elgondolkodtatta, és magának ugye föltesz ilyen részkérdéseket, hogy mit is kell ahhoz végig gondolnom, hogy felmérjek egy piacot. És mondom, ezt nyugodtan lehet használni bármi olyanra, hogy akár csak a cégnél, nem tudom, laptopot szeretnék beszerezni, milyen műszaki paraméterekkel kell megfelelnie. Tehát bármi ilyesmire érdemes kipróbálni. És erre egy kicsit gondolkodott is. Nem tudom, hogy ez a webet mennyire nézte, de írt egy valamit. Ez nekem amúgy még annyira nem is tetszik, úgyhogy kérdezhetek tovább, vagy itt is megpróbálom, hogy megkérdezze, hogy nézze weben. Hogy a konkurencia elemzést készítsen, de
ugye nem annyira a közbeszéd szárgya, de én ezt a Perplexity AI nevű megoldást szoktam gyakrabban használni, mert annak például ez a keresés, ez sokkal nagyobb erőssége, és akkor megmutatom neki, hogy ugyanazt, a teszt kedvéért, legyenek benne. Legyen egy rendes összehasonlítás. És akkor elvégzi a piacfelmérést. Sikerül? Elindult? Dolgozik nektek? Van esetleg kérdés? Valakinél már szívesen segítek, hogy hasonló. Eddig 37 forrás nézett meg, ugye ez is egy bődületes idő lenne ezeket ugye végig kattintani. Látszik minden lépésben, hogy mit csinál, ugye ezt itt ki lehet nyitni, először felméri a piacnak a méretét például, és itt vannak a hivatkozások, hogy milyen információkra építi. Magáról arról, hogy mi a piac mérete, külön ír egy szösszenetet, ezt is lehet, hogy fel tudjuk használni a következő kérdéshez, vagy a továbbgondolkodáshoz, és akkor ez alapján megy végig, megnézi, hogy mik növelhetik a piacot, geográfiai elemzést végez, az EV, az elektromos autókos, nem is tudom, hogy kapcsolódik ide hirtelen, de lehet, hogy elüti a labdát, vagy lehet, hogy a labda az valamilyen gépjármű alkatrész is egyúttal. Megnézi a anyagok piacának a változásait, a fő gyártókat, stb. És akkor az alapján ad egy komplex összetett választ, előrejelzést, stb. Ugye azért is nagyon hasznos szerintem, mert sokszor olyan információkat is átnéz, amire mi nem is gondolnánk, csak azok gondolkodnak ezen, akiknek mondjuk ez a szakmája, profik, és publikáltak erről valamilyen nyelven. Angolul nem is biztos, hogy magyarul. De az AI-nak ez nagyjából mindegy, mert minden nyelvből tanul, transzfertanulással, és amit tanult, azt nekünk átadja a logikát, a gondolatot, az asszociációs láncot, és ez alapján tudja ezt nekünk továbbhozni. Az enyém mondjuk itt átkanyarodott ilyen golyós csapágyakra, úgyhogy így jött be az autóipar. Ez az a kategória, amit most szintén tudtunk demonstrálni, hogy át kell nézni, hogy mit válaszol az AI, tehát nem lehet magára engedni, hogy akkor szaladj, indulj, csináld, hanem nekünk kell fogni a gyeplőt és irányítani. Miért van az, hogy különböző embereknek különböző válaszol? Nagyon jó a kérdés. Van az alap működésében van egy ilyen icipici véletlenszerűség. Ezt ki is lehet kapcsolni, de igazából ez a kreativitása, és úgy is hívják szerintem találóan, hogy temperamentum, amit be lehet állítani. Úgy gondolok rá, mint egy kicsit délebben, mondjuk egy olasz családnál lehet, hogy ezt máshogy beszélik meg, mint a északi sarkon, más és ezt be lehet állítani. Általában akkor lehet beállítani, hogyha programozottan érem el az AI-t. Itt valami középértéket beállítottak, hogy oké, akkor kreatív legyen, de nem mindig pont ugyanazt adja, kicsit kreatívkodjon, de ne túlságosan. Úgyhogy ezért van benne ez a kis kreativitás. Még a kérdésedhez, hogy én a számadatokkal kapcsolatban szeretném a figyelmet felhívni. Nem tudom, hogy hányan köztetek van olyan, aki big data-val, tehát sok adattal dolgozik, hogy nagyon sok adatbázisokkal, mert hogy nagyon fenntartásokkal kezeljetek. Ez nekem ilyen szívügyem, meg a személyes javaslatom kontrollerként minden számadatot, bármilyen számadatról van szó, mert tehát ez egy olyan nagy adathalmazból merít az AI is, hogy azért szerintem még mindig a szöveges dolgok sokkal, de mondhatni
közelítenek a 99%-hoz valószínűleg, de nem akarok ilyen minősítéseket mondani. Az a lényeg, hogy a számadatoknál, főleg a pénzügyi adatoknál, ott nagyon óvatosan kell bánni, hogyha komoly dolgokra használjátok fel, akkor azért érdemes utána menni és utána nézni, hogy miből áll össze az a szám, amit oda kiír az AI. Mert ott lehetnek súlyos torzítások is. Esetleg valakiben kérdés felmerült, mondjuk így a üzletigen? Azt szeretném megkérdezni, hogy most előfizetés előtt állok, és a ChatGPT és a Copilot között vacilálok. Most ez a Perplexity, ez egy új dolog, megnéztem és nagyon tetszik, de hogy például a ChatGPT tudja használni az Office programokat. Nem. Nagyjából röviden összefoglalva a ChatGPT-ben, ami szerintem a legjobb, az a hang módja, hogy telefonon nagyon jól lehet vele beszélgetni, de hát ez szerintem ilyen kicsit marginális dolog. Perplexity is tudja. Most már Perplexity, hát még csak beszélni, de folyamatosan nem tudsz vele. Folyamatosan is lehet beszélni, akkor már ezt is tudja. Tehát a ChatGPT bizonyos szempontból jó, de így én általában nem azt ajánlom. A Copilot mögött, hát én néha még mindig így érzem, hogy egy picit legyengített ChatGPT van. Ennek az az oka, hogy a ChatGPT is, meg a Copilot is a Microsoft szerverein fut, és egy régi Microsoftosról tudom, hogy házon belül áron adják el egymásnak a szolgáltatásokat, amennyit a szerverek fogyasztanak. És hát a ChatGPT ugye egy külön cég, az fizeti meg jó minőséget akar, a Microsoft házon belül egy picit szerintem úgy legyengítette az AI-t, hogy kicsit olcsóbban működjön neki, de az van a Copilot mögött, az is nagyon jó, az is tud képeket generálni, ami viszont nagyon nagy előnye, és picit majd mutatok belőle, a pénzügyi résznél terveztem, hogy például Excel, de a PowerPoint-ban is néha használom, csak így óvatosan. Annak az az előnye, hogy be van építve az Office-ba. Ami egy elég erős érv lehet. A Perplexity, amit meg tulajdonképpen, de a Copilotból az ingyenes, az már például csak az Office 365-höz is jár, tehát ott is van már valamennyi ingyenes, és már valamennyi ingyenes, azt hiszem Office 365 előfizetéssel a Office alkalmazásokba is beépül. A Perplexity, az meg, Perplexity szerintem a legerősebb, mint AI és kereső. Én azt fizettem elő, mondjuk így, csak most már a cégem úgymond, hogy egyrésztről a keresője talán a legjobb, az eredetileg egy kereső volt és a Google babérjaira tör, másrésztről meg több AI is bele van építve, tehát a ChatGPT is, és még mások, amik bizonyos feladatokban jobbak is. Meg képgenerálóból is áron. Tehát amikor én inkább csak így beszélgetni, meg szövegesen szeretnék interaktálni az AI-jal, hogy infókat, meg kereséseket gyűjtsek, arra szerintem a legjobb a Perplexity, amúgy az a legolcsóbb is, mert az bruttó 20 dollár, azt hiszem, hogy magyar. Egy kiegészítés esetleg saját tapasztalatból. Én nagyjából 2 éve gyűröm őket, hogy melyik mire, és egy analóg példát mondanék. Ez majdnem olyan, mint az autóvásárlás. Hogyha földet akarsz hordani, mert kimész a teleken, akkor pick-upot veszel. Ha a családot fuvarozod, akkor inkább egy 7 személyes autót veszel. Ha szeretsz gyorsan vezetni, akkor inkább egy sportosabb autót veszel. Mindegyik autó, de egy picit ugye más. Na az AI szerintem ebben a megközelítésben ugyanez, attól függ, mire akarod használni. Ha nagyon sokat Office-ban dolgozol, és kicsit be akarod zárni magad az Office-ba, és az AI-t arra akarod használni, hogy csak a te Office dokumentumaid, Excel-ed, PowerPoint-od, Word-öd és a saját dokumentum vagy mappádra engeded rá, és ott garázdálkodjon, ne menjen ki az internetre, csak ott garázdálkodjon, akkor azt gondolom, hogy jó a Microsoft Copilot. Arra. A képet akarsz generálni, van az interneten már millió AI, ami képet generál. Ha zenét akarsz szerezni, akkor zeneszerző AI-t kell keresni.
Tehát mindegyik egy picit már mintha kezdene specializáltabb irányba elmenni. Igazából az a kérdés, hogy mire akarok használni, és akkor arra inkább azt mondanám, hogy igen, én is a Perplexity mellett teszem le egyébként most a voksot, az elmúlt, nem tudom mikor ajánlottad, egy pár hónappal ezelőtt. Én rászoktam a Perplexity-re úgy, mint más a Google-re. Soha nem a Google keresőt veszem elő, hanem a Perplexity-t kérdezem meg. Mert ott vissza tudom nézni, belinkelni, hogy honnan hozta az adatot. És akkor ha rámegyek a linkre, akkor megnézem, hogy hopp, ez tényleg egy valós weboldal, nem csak bekamuzott valamit. Úgyhogy tényleg először, és egyébként az egész AI workshopunknak is az a lényege, hogy egy kicsit beszélgessünk róla, tegyetek föl kérdéseket, és tudjunk javaslatot adni. Azt gondolom, hogy nagyon nehéz meghatározni előre, hogy mire akarod használni, de ha be tudod lőni, hogy mire akarod használni, akkor jó ajánlatot tudunk tenni, hogy mit használj. Perplexity-ből is van ingyenes, ezt is ki lehet próbálni. De a Revolut meg a Telekom előfizetésekhez most van ingyen. Megtört. Jó, hogy eszembe jutott. Igen. Működik a Telekom ügyfélszolgálatot. SharePoint-ra rá tud csatlakozni, de nem tudja az dolgokat. De van mondjuk a Cloud.ai, azt hiszem azon. Igen, az a programozása az a legjobb. Tehát ha valaki programozáson szeretne, akkor pedig a... Cloud. Azért mondom, hogy így kicsit most már látjuk, hogy kezd specializáltan elválni, és akkor annak megfelelően. Egyébként mixelni kell, és lehet őket. Én azt látom a legjobban, hogy bizonyos dolgok, én írok egy könyvet, és akkor kell nekem oda egy szöveg. És azt a szöveget egy YouTube podcastból akarom kiemelni. Akkor a YouTube podcastból először készül egy szövegleírat, a szövegleírat az hibás, azt egy másik AI kijavítja, a harmadik zonzásítja, és akkor a végén lesz egy eredmény. Tehát, hogy lehet úgy is gondolkodni, hogy nem egy AI-ban gondolkodok, hanem sokban. Egyiket a másik után. Mert például van olyan AI, amelyik a karaktereket ismeri fel nagyon jól. Befotózok egy Excel-t, csak fotó, és majd a fotót átalakítja a táblázatot. Igen, hát azt is tudja már a ChatGPT meg a Perplexity, különben például, amit előbb beszéltünk, volt egy ilyen ábra, Igen. és akkor ezt iratozz le, és akkor leíratja, megcsinálja belőle a diát. Tehát igen, arra is már mindegyik jó. Perplexity-ben több mód közül lehet választani, és itt van például a ChatGPT is benne. Úgyhogy igen, ezt is meg lehet osztani, stb. És azt is össze lehet kötni különben SharePoint-tal, hogyha csak ott fenn vannak a vállalati dokumentumok, vagy ilyesmi. Tehát például nálunk céges szinten a Perplexity-t is teszteljük. Jó, esetleg még valakinél kérdés, akár itt a kutatás, keresés témakörében, akkor tovább mennénk a marketing felé. Így a virtuális kis vasúton vagy sinema történeten, amiben benne vagyunk, akkor elindult a projekt, felmértük a piacot, van egy üzleti tervünk. A jogi dolgok szerintem még fontosak, de azt egy külön blogba tettük, hogy akár ilyen szerződéskötések, meg hasonlók, azok hogyan támogathatók AI-jal. Most menjünk tovább ezen a vonalon, mert ott is nagyon jó példái vannak Csillának, hogy hogyan tervezi össze, vagy rakja össze a marketinget, hogyan használja például a social médiába, online a közösségi médiában történő megjelenéseket, posztokat, stb. Úgyhogy ha van kedved erről beszélni egy kicsit, itt megmutattam, amiket küldtél, nem is tudom, melyiket mutassuk először. Ezt? Mindegy, végül is. Nem olvasom úgyse fel, hanem inkább a mögöttes dolgokat szeretném. Tehát, akkor megmutatom először a beszélgetést. Látjátok a logót, ott a színek alapján, hogy visszatükrözi az ötszög és a ötféle szín, az öt elemnek a színeit, hogy a logó javaslatból végül is lett egy grafikai logó. Most itt hogy hol jöttél? Igen, most oda jöttem, hogy posztokat tervezel social media fületeken egy beszélgetésben. Social media post tips.
Igen, hát ugye ezt ma már sajnos az eléréseket nem tudjuk megúszni, hogy ne a Facebookon keresztül, vagy az Instagramon, vagy a TikTokon most már főleg, vagy egyéb social media csatornákon érjük el ugye a célközönséget. És hát itt legfőképp ugye én itt is azt alkalmaztam még a legelső posztok előtt, hogy fölmérettem vele, hogy az én profilomra, az én célközönségemre egyáltalán milyen média csatornákat ajánl, és melyiket miért. Tehát, hogy kimondottan a személyre szabottan arra, amit én szeretnék csinálni. És utána indultam el magamnak egy ütemtervvel, hogy akkor melyikre fogok legfőképp fókuszálni. Egyébként ezek még, ha majd valaki rámegy esetleg a Facebookra vagy az Instagramra, ezek még elég, tehát ezek még nem olyan nagy múlttal rendelkeznek, úgy január óta, éveleje óta, december vége óta kezdtük el ezt aktívabban csinálni. És hát rengeteg idő ezt csinálni, nem véletlen most már egy nagyobb szervezetnél, ez egy külön munkakör, ugye social media asszisztens, menedzser, stb. Az AI-ben nagyon-nagyon sokat segít, hogy nagyon hatékonyan, nagyon gyorsan meg lehet írni egy posztot. Én nagyon szeretem, hogyha nem AI-ízzük, tehát én soha nem fogadom el az elsőt, megpróbálom neki azért az én elképzelésemet minél inkább megmondani, hogy úgy rakja össze a javaslatát. És itt főleg arra figyelek, hogy keretet adjak a posztnak, tehát a cím azért, ha van, azt is akár ő felül írhatja, felül javasolhatja, nem találja annyira jónak, de azt mindenképpen én találom ki a címet, hogy be tudja lőni magának, hogy akkor a tartalmat ahhoz igazítsa. Mindig megmondom neki, hogy mire szánom ezt a posztot, tehát hogy stílusában jelzőket, nagyon sok jelzőt használok, mikor beadom neki a feladatot, hogy be tudja kategorizálni még a szóhasználatot is, hogy könnyedebb posztot akarok, professzionálisabb posztot, tehát ilyen jelzőket használok. Ez nagyon tetszik, hogy itt ilyen önreflexió kérdésbe is így belementél, hogy készíts, vagy magadnak egy útmutatót, egy kérdőívet, hogy milyen kérdésekre kell odafigyelni, amikor mondjuk valami megjelenést, vagy ilyesmit megtervez egy ember. Mert akinek a szakmája ezt tudja, de ha mondjuk ti belelkesedtek, és akár csak a mostani munkahelyeteknél javasoljátok, hogy érdemes lenni, és akkor akár megjelenni a közösségi médiába, vagy stb., akkor ugye még nincs meg az a tapasztalat, ami mondjuk az AI-nak, vagy az AI már levonta, megtanulta az internetről, vagy másoktól, és elmondja, hogy mikre kell gondolni. Igen. Illetve még, tehát ez is ide tartozik, hogy egy olyan célom is volt ezzel a kérdőívvel, hogy még az AI-jal is nagyon-nagyon időigényes dolog ez. Tehát, hogyha főleg pici, mikroknál, ahol ugye nincsen szervezet arra, hogy mindenkinek megvan a funkcionális feladatelosztás, hanem mindent nekünk kell csinálni. És ez a kérdőív, ez nagyon segít nekem ilyenkor, hogy ne hagyjak ki úgymond semmit, hanem akkor már azt kitöltjük, illetve hát mi mint alapítók 3-an vagyunk, és nem mindig én tudom kezelni a posztokat. Tehát a munka megosztás, vagy az egymás lefedése is fontos, és akkor ezen a kérdőivel, nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy már van, biztos sokan találkoztak már a metabusiness-szel, hogy ugye a social media csatornák bele vannak téve, ezt akkor tudjátok, tehát itt már lehet előre is tervezni, előkészíteni a posztokat, sőt időzíteni is lehet, és ez a kérdőív nagyon jó arra, hogy elkészítsünk egy poszttervezetet úgymond, tartalmilag már összeálljon, és akkor utána be lehet ütemezni, hogy ezzel minél kevesebbet kelljen a mindennapokban foglalkozni, vagy csak koncentráltan lehessen vele foglalkozni, és nem az, hogy tényleg, mint most már ugye a közüzemi szolgáltatások, hogy minden nap azt érzi az ember, hogy minden nap van valakinek határideje, hát kb. Olyan
ez a posztolás is, hogy sokkal jobb lenne, ha mondjuk azt mondanánk, hogy most hétfőn fogok a posztokat összeállítani, és utána a héten én nem foglalkozom ezzel, mint mikro, mert egyszerűen be kell osztani az időt és az energiát. Úgyhogy erre ilyen nagyon hasznos volt, és akkor így születtek meg most már néhány tartalom. Igen, még a hashtageket is ezért És a hashtageket elérhetnek. azt mindig, igen, és hogy ezt is úgy, hogy ezt is érdemes előbb elméleti síkon megkérdezni az AI-tól, hogy mondjuk melyik social media amúgy mire lett, mint ahogy most az előtt te mondod a különböző AI eszközöknél, hogy mire szeretnénk, tehát mire lett kitalálva, vagy mire használjuk, mert teljesen más az Instagram is, a TikTok is nyilván, illetve nagyon fontos, hogyha van egy alfa vagy egy Z-generációs segítségetek, hogy inputok, mert ők egyértelműen megmondják, hogy jaj, anya, minek írod azt oda fel, az biztos, hogy itt ne, de az Instagramra viszont így csináld, és biztos, hogy ne tegyél a képre rá szöveget, mert az akkor senki nem fogja megnézni, stb. Úgyhogy hát így készülnek ezek. Itt még egy hasznos tipp, hogy azt nem tudom, tudjátok-e azt a funkciót, hogy mikor beírjátok a hashtages dolgot, akkor mindig leszokta görgetni azokat tehát, hogy beírjátok, hogy mondjuk hashtag otthon vibes, akkor lead egy listát, ilyen hashtag listát, ez találkozott ezzel már valaki? Nem? És akkor ugye oda beírja, hogy az a hashtages szó, az milyen elérés van mögötte. És ott én mindig arra törekszem, hogy a legnagyobb elérésű legyen, de beleírjam ugye azért a témámba, tehát ne rossz helyre vigye át, meg hát itt már ugye a social media channeleken belül rengeteg trükk van, ráhivatkozások, közreműködők, stb. Ezek mind számítanak abban, hogy hogyan nő a követőszámod, az elérések, és hát a videó, azazás, a videó. És hogyha lehet, minden legyen saját kép, anyag, az szerintem egy fontos marketing dolog, de hát ez már ugye AI-ban annyiban kapcsolódik, hogyha valaki ugye képet, nem is tudom, én azt a kezet csináltam AI-jal. Igen. Hogy lehet, hogy azt oda kellett volna írni, hogy az egy AI tartalmazó, vagy emi mert nem találtam megfelelő képet, és ugye ez a 3-as melegítő meridián pontot, ezt megrajzoltattam vele, megmondtam neki, hogy mit szeretnék rajzoljon, és akkor azt úgy AI-jal tettem rá. Próbáljuk ki szerintem játszásiból, hogy legyen egy ilyen kis gyakorlat is, hogy mindenki a saját projektjéhez, először is ugye lehet ilyen bemutató szövegeket is gyártani, de hogy készítsen mindenki a kedvenc közösségi média platformjára egy-egy posztot, aki egyik esetben csinálhat e-mail hideg marketinget, gyártsál spamet ebben a témában, amire mindenképpen rá fognak kattintani az olvasók, de azért reméljük nem valami ilyen déli-afrikai király pénzt utal típusú üzenet lesz. És akkor nézzük meg, hogy milyen profi posztokat tud írni akár a ChatGPT is. Mondjuk én az X-et szoktam. Kíváncsi vagyok, ebből mi jön ki, labdagyártás. Az X. És akkor például lehet, hogy először megkérdezem tőle, hogy mire figyeljek egy ilyen poszt tervezésénél. Azt a gondolatot is továbbvive, amit mondtál, hogy van egy kérdéssor, hogy amit végig kell gondolni, amikor valamit publikálok. Érdekes, hogy itt is megemlítem a közösségi médiát, már elkezdi ontani ezeket a gyönyörű szép emojikat, meg képeket, meg ilyesmi. Ez néha ugye lehet, hogy túlzás is. Akkor lehetne mondani. Itt például készségesen vissza is kérdez, hogy egy kicsit egyedi, kicsit másmilyenebb, stb. Legyen, de egész jó, tökéletes labda, készítjük.
én nem tudnám megállni, hogy ne kattintsak rá, ezt muszáj lájkolni. Egyébként, hogyha valami így tetszik nektek, vagy inkább úgy mondom, hogyha csak egy rész nem tetszik, akkor érdemes úgy megkérni, hogy finomítsa, hogy leszűkítve csak arra, mert ugye általában ebbe is úgy van, mint amit te is kérdeztél, vagy tapasztalni lehet, hogy egy teljesen új verziót ad. És akkor ugye elveszíted azokat a részeket is, ami egyébként meg tetszett. Tehát, hogy olyankor érdemes inkább kiemelni, hogyha ilyen finom hangolást kérünk, vagy újra gondolást, akkor érdemes kiemelni, hogyha csak egy rész nem tetszik benne, akkor azt a részt külön átdolgoztatni vele. És megkértem, hogy a labdás cégemnek a korosztályát az legyen a 80-90 közötti évesek, és akkor mondta, hogy emlékszel még, amikor labda volt az utcakincse? Régi idők strapabíró labdái visszatérnek. Lehet, hogy ennek lenne eleje, tényleg. De nyilván lehet ezt tovább vinni, hogy akkor úgy szeretném, hogy komolyabb, elegánsabb, ilyen-olyan közönségnek legyen formális sorolás, és akkor annak megfelelően tudunk vele tovább egyeztetni, vagy gondolkodni. És ugye ez egy-egy aktivitás, de ugyanúgy még megosztotta Csilla, hogy például itt ilyen, hát végül is, de talán említettük, hogy így akár egy egész programtervet egész évre, meg stb. Ki tud találni. Ez például három is érdekes, hogy programokat kell tervezni, vagy akár tényleg egy marketing tervet. Akkor tud igazodni az eseményekhez, és akár egy évre előre elkészíthetjük a tervet. És ami még érdekes volt, hogy meséltél arról, hogy hogyan dolgoztok együtt a csapatban, és hogy állnak együtt a többiek az AI-jal, mert szerintem ez is több területen, meg cégnél előjöhet, hogy valaki még mondjuk úgy, hogy óvatos, van, aki meg már kísérletezni és használni. Igen, hogy nekünk is van olyan tapasztalatunk, hogy kapkodás, sürgető energia, határidők, jaj, tegyük ki, csináljuk meg, lekérdezzük gyorsan, és akkor ott van kész. És akkor hát úgy kell azért finoman ezt úgy rávezetni, hogy vannak, akiket rá kell vezetni, hogy mindig adjuk bele és szálljunk rá az időt, mert nagyon sokszor ismétel mondatokat, tehát és tényleg nagyon nem mindegy, hogy tesszük fel neki a kérdést. Tehát, hogy annál színesebb és kerekebb válaszokat ad, minél többet beleadunk a magunk gondolataiból a kérdésbe. Én nekem ez a tapasztalatom. És hát bizony voltak ebből azért problémák is, mert születnek olyan anyagok, amiket nem feltétlen kellene kiadnunk még a kezünkből, de hát ez előfordul, úgyhogy így csak ez a lényeg, hogy mindig úgy tekintsünk erre, hogy egy hatalmas segítség, meg tényleg nagyon felgyorsít mindent, de azért az érdemi munkát azt nem lehet megúszni meg. Úgyhogy mi is úgy dolgozunk együtt, hogy most már nincs olyan, hogy kimegy poszt egymásnél, tehát minden meg van beszélve, nem lehet controlling nélkül, nem lehet kiadni semmit a kezünkből, ami csak az AI-ra volt bízva. Megvan a posztunk, menjünk tovább, és kérjük meg akkor az AI-t, akármelyiket is, hogy készítsen egy illusztrációt hozzá. És én nem is bonyolítottam a kérdést, de érdemes erről is tudni. Tudom, hogy itt már belső építészetre, meg ilyesmit van, aki már használja, és jó tapasztalatok vannak, de aki esetleg még képgenerálás fronton nem kóstolt bele. Nyilván, ahogy beszéltük az előbb, meg mondta Sanyi, a ChatGPT nem a legjobb képgeneráló, meg vannak már külön videógenerálók, meg stb., de játéknak jó, vagy ilyen egyszerű dolgokhoz. Mondjuk, és nem tetszik nekem ez a kép, akkor mondhatok bármit, hogy most ez ilyen illusztráció volt, mert igen, én illusztrációt kértem, de
és azt szeretném, hogy itt legyen inkább valamilyen fotó, akkor elvileg készít, tehát ugye több változatot lehet vele készítetni, és akkor most egy labdázó idős házaspár készített. Na ez is működne social médiában. Siker? Működött nektek? Készített valami jó képet? Csának, hogy érdemes kérdezni, mert nekem csak egy hátteret készített, amiben írjam bele a poszt. Ugyanúgy kérdeztem, hogy most már kilépett, de... Igen? Az, hogy így készíts illusztrációt? Igen. Érdekes. És egy ilyen hátteret, hogy ezt tudom szerkeszteni a fényre. Most az a baj, hogy most valamiért kilépett. Aha. A fizetős... Egy posztot kértél tőle? Nem, a kép lesz Először egy olyan. posztot, és hogy a poszthoz készítsen egy képet, Ja. egy illusztrációt. Igen. Hát a fizetős ChatGPT-ben amúgy lehetőség van a képek szerkesztésére is. Itt nagyjából azt tudod tenni, hogy itt két technika van a javításra. Amit nem javaslok, az a nem használata, mert tehát, hogy annak, hogy ne ilyen legyen, ne olyan legyen, stb. Mert lehet, hogy tapasztaltátok, tudjátok, de az AI úgy működik, mint egy ilyen, szóval mondtam talán múltkor is, hogy egy ilyen asszociációs háló, és akkor hiába mondom azt, hogy ne gondolj a rózsaszín elefántra gondol. Tehát inkább akkor érdemes esetleg újra kezdeni. Egyrésztről lehet azt, hogy szövegesnél, hogy akkor azt mondom, hogy újból generáld esetleg egy másik módon, tehát hogy csináld újra, vagy pedig, jó, lehet itt is szerkeszteni? Vagy pedig, ugye azt csináljuk, hogy mondjuk az eredeti promptot szerkesztjük, hogyha visszamegyünk és ott fölé visszük az egeret, akkor megjelenik egy ilyen kis ceruzás szerkesztős dolog, és akkor lehet pontosítani a kérésünket, amiről beszéltünk, hogy néha félremegy, akkor vagy még egyet utána kérdezünk, és azt mondjuk, hogy inkább olyan legyen, vagy olyan legyen. Néha az is jó, de akkor benne marad a gondolatában a rossz megoldás, mert ott van a beszélgetés előzményeként. Én ezért elég sokszor azt szoktam, hogy akkor az eredeti promptot írom át, visszamegyek, szerkeztem, és akkor onnantól indítjuk újra, és onnantól folytatjuk, tehát akkor most ez nekem jót dobott, de azt mondom, hogy legyenek rajta űrhajók, mondjuk, és akkor ki fogja javítani. Tehát akkor azt mondod, hogy mikor legyenek rajta emberek, fotószerű legyen, akár leírod, hogy nem tudom, ilyen-olyan géppel készült, ezt ábrázolja, vagy még jobb, az is egy technika, hogyha nagyon jó értelemben igényes valaki, hogy először mondjuk, és ebbe bele tud menni az idő, megbeszéljük, az AI-jal megterveztetjük, hogy minek kellene lennie egy olyan képen, ami sok kantrintást, virál vagy vírusszerűen terjed, és akkor megtervezzük először, hogy mi legyen a képen, és utána csináltatjuk meg vele. Megcsinálta nekem az űrhajós labdás egy repülő biciklissel. Úgyhogy ezen minden van. Igen, egyébként ezt a hashtagetnél is, meg a képnél is kérünk tőle javaslatot, hogy ehhez a poszthoz milyen legnagyobb elérést hozó képet vagy illusztrációt javasolsz, és akkor ad egy képleírást, és akkor ki szoktam menni a webre, és akkor van, hogy ott keresek ilyen free képet hozzá az alapján. Könnyebb beírni, hogy már akkor az, ha nincs saját kép, mert a legjobb, ha saját kép van. Egyébként, én nem tudok fotózni, de aki tud fotózni, az megadhatja azt is, hogy szeretnék egy 0,5-ös, mit tudom én, fókuszú fényképet, alulról fölfelé ábrázolva, mekkora expozíciós idővel, milyen fényszűrő, tehát olyan technikákat, olyan szakszavakat belevinni, aki tudja a fotózást, mert akkor úgy fog elkészülni a kép. Nyilván ehhez most vagy eljátszok, és egy félig meddig egy fotósrá képzem magam egy másik AI-jal, hogy készítsek egy AI-jal egy képet, ugyanakkor én láttam... Ez létező dolog. De láttam olyan AI-os képeket, ahol ezek voltak végig vezetve, hogy módosítva volt, mint amikor egy profi fotós állítgatja a
fényképezőgépet. És azt mondja, hogy És állítja az egésznek a beállítását is állítja. Honnan jöjjön a fény, hol legyen árnyék, mondom, expozíciós időtől kezdve rekeszméretig minden, ami a fényképezőbe beállítható, ezt meg lehet adni, és akkor úgy fog elkészülni. És akkor ez megint ott vagyunk, hogy most vagy megtanuljuk, vagy megpróbáljuk felhasználtatni az AI-t. A Perplexity különben rögtön keres is képet, de a Perplexity-be is lehet generálni, ott rögtön így felkínál egy 3-4 verziót, meg amúgy több képgeneráló motor is van mögötte, hogy mit tenni, akkor most festményt szeretnék, és akkor egyrésztről a témába, amit keres, azt felhozza, meg generál is egy képet. Itt másik motorokat is lehet használni, amit néha akár jobbak is lehetnek, mint a ChatGPT-ben lévő képgeneráló motor. Hát, ez most valami furcsa festmény lett, de ez benne. Amiket így felajánl, bocsánat, azokat ő csinálja, vagy valahonnan szedi, ami lehet, hogy fizetős, vagy nem fizetős. Itt a Perplexity? Perplexity. Ez az utóbbi, valahonnan szedi, ami lehet, hogy fizetős, vagy nem fizetős. Aha. Utóbbi. Mert azért ez csapdás ilyen szempontból. Vagy Igen. be kell írni neki, hogy legyen free. Igen. Ugyanúgy, Hát én azt mondtam, mint csináljon képet, de nem csinált képet, csak leírta, hogy kell képet csinálni. És De- föltett oldalt ilyen mindenféle. Igen, hogy ingyenesen használható-e a kép, vagy nem. De például ennek a kinyomozásában szintén tud segíteni. Én múltkor például abban a témában kértem információt, hogy egy betűtípust akartam használni, és azt akkor használhatom, vagy nem ingyenesen, vagy az most kié, vagy mi van, hogyha egy dobóba azt felhasználom. Úgyhogy annak az utánajárásában is tud segíteni. Esetleg kérdés még valakinél ebben a témakörben? Még egy körülbelül ilyen 20-30 perces blokkot terveztünk. Tartsunk most szünetet, vagy menjünk tovább? Jó. Ez pedig kicsit a pénzügyi tervezés és terület, hogyha Csilla most el tudott jönni, akkor esetleg ő ugye első kézből jobban tud kicsit szakmaiabb szempontból is beszélni erről, meg segíteni. Ugye itt alapvetően, hogy ő is mondja, szerintem egy nagyon jó megközelítés, hogy nem azt várjuk azért az AI-tól, hogy itt teljesen megoldja és elmondja, hogy kell mondjuk tutin adózni, vagy ilyesmi, de információkat lehet gyűjteni, vagy valamiket előkészít, de azért az a biztos, hogyha azt megnézitek rendesen, és megkonzultáljátok egy emberrel, illetve amit én még szoktam ezen a fronton, hogy kiemelem, hogy mondjuk nézze meg a 2025-ös szabályokat, meg ilyesmi, mert évről évre változnak ezek a dolgok, a pénzügyi dolgok, és akkor nem mindegy, hogy használjuk. Küldtél nekem példákat, Csilla, esetleg kezdhetjük azzal. Küldtél egy ilyen számítási feladatot tulajdonképpen. Igen, hát ugye ezek szemléltetésként, akár egy matek példa, az is igazából. Ugye befektetési döntésekre is megmondhatjuk neki azt is, hogy hogyan számoljon ki mondjuk egy kamatkörnyezetet, betartozó kérdéskört, vetítse elő, ugye előre a döntés előkészítéseket, megmondhatjuk neki azt is akár, hogy logaritmussal közelítse meg ezt a számítást, lehet tőle kérni információt, hogy akkor egyáltalán milyen paraméterekre kell odafigyelni egy ilyen kamattal kapcsolatos pénzügyi döntésnél. Nyilván ezek már komolyabbak, tehát itt nagyon bejön a szakmaiság, ezek nem, ez a példa, ez egy alap, tehát alappélda, amivel pont azt szeretnénk érzékeltetni,
hogy mennyire nem szabad ezeknél 100%-ig hagyatkozni az AI-ra, ezeknél a döntéseknél, vagy kérdéseinknél, mert sokszor nem is tudjuk esetleg, hogy még milyen paraméterek befolyásolják azt az adott kérdéskört. De itt ez már melyik? Ez a másikra átkattintottam, mert nagyon fontos és talán jó átkötés az a gondolat hozzá, hogy az AI alapvetően ugye ezeken az asszociációs láncokon utazik, így a gondolatok, fogalmak világába, és mondjuk úgy ugyanannyira tud az AI számolni, mint egy ember. Van, hogy hol jobban, hol kevésbé, ugye egyre edukáltabb és pontosabb, de az nem számológép. Nem számológép, tehát pontatlanság lehet a számokban, kivéve, és ez szerintem még egy fontos és jó irány, hanem azt mondjuk az AI-nak, hogy valamit számoljon ki, hanem azt mondjuk neki, hogy írja meg azt az Excel képletet, programot, bármit, vagy algoritmust, amivel ki lehet számolni az adott dolgot, mert abban nagyon jó. Erre is itt hoztál olyan példát. Hogy milyen alapadatok kellenek hozzá, mondjuk. Igen. Úgyhogy... Például ez a példapont, most a Máté ezt átdolgozta már, de ugye fényképről beolvasott adattáblázat volt, egy banki lekérdezés 5-6 oszloppal. És például ez is egy olyan dolog, hogy nem jól szedte ki már az adat. Tehát az adatolvasásnál is hiba volt. Kihagyta az egyik kategóriát, a OTP üzenetdíj, most csak mondtam egyet. Tehát nagyon fontos ilyenkor a kontroll, nyilván más, hogyha direkt adatból, tehát az adat eleve be van töltve egy pénzügyi elemzésnél, tevékenységnél, ha már egy kontrollált adattal dolgozunk, az már fél siker. Tehát más, hogyha képről olvashatunk, meg más, hogyha az alapadat rendelkezésre áll, és ugye itt játszottam vele, ha visszanézett a táblázathoz, ott kértem tőle ilyen kategóriákat, most ez már csak egy kivonata, de hogy például fel voltak sorolva a terméknevek, és akkor mondtam neki, hogy mondjuk csináljon árkategóriákat, sokkal többféle zöldség-gyümölcs volt itt ebben a táblázatban, és akkor rákérdez, hogy jó, de akkor milyen intervallumra csinálja meg ezeket az árkategóriákat, akkor ad egy javaslatot, vagy egyből már úgy kérdezem, hogy már én besorolom ezeket a kategóriákat, és csak azt kérem tőle, hogy az alapján, amit én megmondtam neki, ő rendezze be, fúrjon be egy másik oszlopot, de ezt így ugyanazokat, ha Excelben biztos, hogy nagyon sokan dolgoztok, ugyanazokat a lépés utasításokat meg kell neki adni, mint amit egyébként mi az Excelben végigcsinálunk. Tehát lehet, hogy már az Excelnek nem mondjuk be meg, hogy szúrjál be egy oszlopot, de magunknak azt a lépést, ha nem csináljuk meg, hogy kihagyjuk, akkor nyilván nem tudja elkészíteni. Tehát, hogyha minden egyes lépést megmondom neki, amit szeretnénk, akkor ő szépen végigvezeti és végre fogja hajtani. Úgyhogy lehet ilyeneket is, és egyébként én pont a sima ChatGPT-vel, tehát még csak nem is egy táblázatkezelő vagy egy olyan programmal kísérleteztem, mert ugye a nagyszer vagy nagyobb szoftverkörnyezetekben ugye ezek a business intelligence, ilyen jellegű feldolgozó szoftverek már 20 évvel ezelőtt is voltak tulajdonképpen, az is egyfajta mesterséges intelligencia volt, már csak más formában, és nem ennyire általános felhasználóbarát, mert nyilván azok sokkal bonyolultabb, meg átfogó programok, de az AI ezt meg tudja csinálni kicsibe. Azt is lehet neki mondani, hogy ő generáljon egy adatbázist, hogy ő kreálja le az adatbázist, hogy ezt lépjük is meg szerintem, mindenkinek megvan a projektje, vagy az ötlete, bármi, és akkor kérjük meg a ChatGPT-t valami ilyesmivel, hogy tudom én, 1 éve működik a projekt, és akkor generálj teszt eladási, vásárlási, szolgáltatási adatokat egy táblázatban. És hát mondjuk egy pár oszlopot meg nevezzetek meg. Még jobb, nekem ki is talált oszlopokat.
Olyat is csináltam, van egy feladatsor, vagy lehet játszani, hogy például, amit mondtál, hogy van egy kép, vagy rossz adat, vagy rossz minőségű adat, azt is, ugye van egy korlátja, hogy mennyi fér bele az egész ChatGPT-be, de ami belefér, azzal tud dolgozni, és például megkértem adatpontosításra, tisztításra, hasonló, ugye azt is meg lehet vele csinálni, csak így a ChatGPT-be is. És akkor nekem most generált egy táblázatot, így mintaadatokkal. Valamilyen összegzést is csinált. Ez az, amit hát mostanában kevesebbszer látok számolási hibát az elmúlt mondjuk így fél évben, ugye folyamatosan javítják a motort, de ebbe azért úgy kevésbé bízok. És akkor mondjuk azt, van nektek is táblázat? Hogy mondjuk akkor készíts egy programot, ami összesíti az adatokat. Most itt megadhatnánk neki valamit, hogy nem tudom, nekem például termék szerint, vagy ilyesmit. Nem csinálj táblázatot? Mit írtál neki? Biztos hülyeségek. Nem. Ilyen. Oké, nem tudom, mert most már nagyon sok mindent. Szóltam neki, hogy csináljon táblázatot, így jó, mert amúgy egy programot kezdett el írni arra, hogy annak fázis. Előfordul, mert hogy mondjuk már azt is egy programmal akarja megoldani, de finoman lehet ilyenkor terelni, hogy akkor visszamész, szerkeszted azt, amit először írtál, és akkor mondjuk beírod neki, hogy konkrét adatokat listáz ki, valami ilyesmi. Lehet próbálkozni azért is, hogy ne programot írj, de ugye van ez a kis kockázata. Nekem azt írja, hogy táblázatot készített, de nem tudjuk. De most már küldik. Küldi? Jó. Jó. Küldi. Most nekem egy ilyen programot készített erre. És ez volt. Aha. És akkor most ezzel a programmal kiszámolta. Látszik, hogy belerakta ebbe a programba az adatokat is. És akkor látszik, hogy aztán programnyelven oké, de általában valamennyire olvasható, lehet, hogy meg lehet kérni akár, hogy mint a magyar változóneveket használjon, vagy ilyesmi. De akkor látszik, hogy ezt kiszámolta, és akkor megkérhetjük azt is, hogy készíts belőle kördiagramot, vagy valamit. Egy ábrát, egy grafikont, bármit. És akkor most átírja a programot, hogy legyen hozzá egy ábra is. Amíg dolgozik, majd mutatok egy érdekességet még, amiről előbb beszéltünk. Jó. És elvileg hozzáadott egy ábrát. Elértem most a ingyenes limitet, de még megvan az ábra. Ez ki volt számolva, mert pont eddig akartam a ChatGPT-t zaklatni. Úgyhogy kaptam egy gyönyörű szép ábrát a labda eladásokról. Egy egyszerű grafikonba, egy prezentációba, stb. Lehet, hogy ez is jó. Vagy valami hasonlóan megadjuk neki az adatokat. De itt kanyarodnék majd át inkább az Excelre, hogy ott a Copilot mit tud. Ábra, sikerült nektek? Na, örülök. Örülök, hogy végre hallgat egy picit is. Kell tanulni vele beszélgetni. Ezért vagyunk itt. Igen. Ezért vagyunk itt. Jó.
egy gyors illusztráció arról, beszéltünk arról, hogy a Claude nevű AI, ami például programozásban is elég jó, és ezzel azt is meg lehet csinálni, hogy kis látványos webes programokat készítsünk és próbáljunk ki rögtön. Amit múltkor példának hoztam, hogy van például egy ilyen áfa számítás is olyat, amit mindenki mindig csinál, de a másik jó az a nettó-bruttó bérkalkulátor, amire szerintem néha mindenki időnként rátéved, és akkor a Google-be beírjuk, és akkor valaki meg egy honlapon elolvassuk. De mondhatjuk azt például ennek a Claude.ai, ennek is most az ingyenes verzióján vagyok, ennek az alkalmazásnak, hogy készíts egy bruttó-nettó bérkalkulátort Magyarország 2025, én nagyjából így szoktam. Kicsit elírtam, de nem baj. És tudom, itt Csilla mondja, hogy ezt ellenőrizni kell, meg stb. Így van. És ez olyan programnyelven dolgozik általában, most még nem is mondtam neki, hogy webes, úgyhogy reménykedek, de úgy látom, ez az a webes megoldás lesz. Vagy nem teljesen? Nem teljesen. Na, én is elhibáztam, de akkor visszamegyek, és azt mondom, hogy webes alkalmazás. És akkor, igen, ez már jobban tetszik, ez már egy ilyen weboldal kódot kezdett el, itt a formázás megadásával, meg stb. Hogy gyakorlatilag most azt látjuk, hogy online egy kérés alapján lefejleszt nekünk egy kis alkalmazást az AI. És ez most egy ilyen blöd példa, de lehet, hogyha nektek van a cégnél egy rendszeresen előjövő számítási feladat, akár, hogy mit tudom én, hogy ekkora csavarhoz akkora anya kell, nem tudom, bármi, akkor meg lehet kérni ezt a Claude AI-t, hogy készítsen rá egy kis egyszerű programot, és azt a programot meg is lehet osztani weben, tehát azoknak, akiknek nincsen se AI affinitásuk, se semmiük, kaphatnak egy linket, és ti egy-két promptból akár lefejlesztetek egy alkalmazást, amit tud mindenki használni. Itt el is készült, ezt külön meg lehet osztani, tehát itt tudom publikálni, linket megosztani, stb. És akkor itt már be is írhatom, hogy a bruttó havi bérem az ilyen valamennyi, és itt már okosan bekér egy-két adatot, ami lehet, hogy nem teljes körül, de egy kiindulási alap, mert például Jégen életkort azt így futólag kérdezte, de azt mondom, hogy számítás, és akkor egy részletes számítást kiad, amit aki ért a hátteréhez, meg a kódoláshoz, azt itt le is tudja ellenőrizni, de mégiscsak egy látványos, és ki is fejti. Ha azt mondom neki, hogy legyen szivárványos színű, akkor meg olyan lesz az alkalmazás. Nyilván itt inkább azt lehet majd hozzátenni, hogy én számolja még ezt is bele, számolja azt is bele, adja hozzá, nem tudom, a szép kártyajuttatási lehetőség, bármit ugye még mellé lehet kérdezni. És kellő óvatossággal akkor elkészít egy alkalmazást. Persze, ami pontosan tudjuk definiálni, hogy így és így kell kiszámolni a dolgokat, akkor ugye annyival könnyebb és annyival jobb. Tehát ez a Claude.ai. A Claude. Megvárjuk szerintem. Még most írja a scriptet. Eddig a honlapnak, ugye a webes alkalmazás honlap részének az alap részét írta, most írja a háttér számításokat végző részeket, és elkészült a gyönyörű. Ugye nem is terveztethetnénk ennél szebbet. Jó, ezzel kapcsolatban esetleg kérdés valakinél? Akkor utolsó érdekesség, csak röviden, mert tudom, hogy nincs mindenkinek Copilot. Igen, esetleg? Vagy csak... Van arra is, próbálom nagyítani, de ez most így lehet, hogy kevésbé látszik. Tehát, hogy miben más a Copilot, és annak is
Szerintem már ingyenesen vagy Office 365 előfizetéssel az alap korlátozott verziói elérhetőek. Az az, hogy be tud épülni az Office alkalmazásokba, tehát a prezentációba például, ugye itt van a Copilot, és akkor megkérdezhetem, hogy készíts egy diát, nem tudom, pénzügyi tervezésről, és akkor készíti, de ugyanúgy benne van az Excel is, tehát egyrésztről használhatom a ChatGPT-t, kész is a dián. Még milyen szép hátteret is választott hozzá, köszönöm szépen. Keveset használtam szerintem a mai prezihez, majd legközelebb többet fogom. És ugyanúgy ez Word-be is működik, és Excel-be is. Most Excel-el is dolgozhatunk úgy különben, és azt szintén maximálisan ajánlom, hogy megkérem a ChatGPT-t, hogy Excelbe készítse el, most nekem itt kifutott az ingyenes keret, de mondhatom neki azt, hogy egy ilyen összegző Excel függvénynek a képletét írja meg, és meg fogja írni. Sőt, még azt is megtehetjük, hogy egy Excel-t odadunk neki, hogy az alapján dolgozzon. A táblázatnál rájön, hogy A, B, C, D oszlop, az sorrendben az lesz, ami itt nálunk. Ugye, most biztos engedtek elni? Nem nagyon. Jó. Mindegy, tehát tudja, hogy az első oszlop az A, a második a B, stb. Úgyhogy ezeket is kitalálja. De ugye, ha van esetleg Copilot előfizetésünk, akkor az pár dolgot így esetleg könnyebbé tesz. Meg lehet azt is kérni, hogy mondjuk itt európai fővárosok lakosságából készíts táblázatot. Eddig azzal teszteltem itt is, hogy csak valami mintaadatot adjon, csak most egy kicsit tovább viszem. Ilyenkor ez még nem nézi meg szerintem az interneten, hogy pontos adatok legyenek, de mégis egy kiindulási alapnak. Igen, ezt itt nem tudja megnézni. Van, amikor ilyen hibákat ír. És például itt a Copilotban itt most nem lehet átírni, vagy nem engedi, szóval egy kicsit más az élmény, de itt be tudtam bele szúrni az adatokat. Megpróbálom még egyszer. Megmondom neki, hogy fiktív táblázatot ad egy gyűjtsd össze, és majd szúrd be. Próba szerencse. Ilyenkor amúgy figyeli az Excel-t is, hogy mi van. Általam megnyitott Excel-en volt egy pillanat, amikor kiírta, hogy most épp azt a kontextust megfigyeli, hogy én mivel dolgozok. És hát most ezt még nem is akarja nekem beilleszteni, de lemásolni le tudom. Legalább valamennyire így be tudom másolni, de ugye kinagyitom. Itt nekem föntebb működött az, most nem kísérletezek többet, hát ha elhiszitek, hogy így beszúrta a sorokat. Nem tudom egy kicsit nagyítani. Tehát akkor azt mondta, hogy beszúr egy lapot, és akkor úgy létrehozta nekem ezeket a teszt táblázatokat, és ide beszúrta az alapján, amit generált. És akkor tudtam vele tovább gondolkozni. Most itt nem kísértem a sorsot, hogy ezt szúrja be, mert már nem sok időnk van. De akkor tudtam neki azt mondani, hogy készíts belőle mondjuk egy grafikont, egy pivot táblát, hogy is mondják, kulcs elemző táblát készített belőle. Magyarul is pivot, jó. És akkor azt mondom, hogy készíts belőle egy elemzést. Most épp megnézi az A1 F8 részt a éppen aktuális munkalapon. És remélhetőleg most a temperamentuma az olyan, hogy ami egyszer sikerült, azt még egyszer megcsinálja.
most képleteket ír nekem, ez nem az igazi diagram, és elmondja, hogy hogy csináljam meg. Hát nem erre gondoltam. Ezt csinálja velem már egy ideje. Minden esetre itt mutatok egy példát, itt ezt a munka 3 főlet ezekre az adatokra megcsinálta nekem, és szépen létrehozott egy olyan kimutatást, de kimutatásra hívja, aminek az adatforrása az előző diagramom, és akkor ebből egy ábrát is tudott készíteni. Úgyhogy ez csak érdekesség, de lehet, hogy itt ragadhatjuk meg az alkalmat arra, hogy van-e kérdés, illetve hát látjátok, hogy ezt az egész előadás sorozatot, ezt úgy próbáljuk alakítani, hogy így testhez illő legyen, olyan kérdéseket próbálunk megválaszolni, ami esetleg érdekes lehet nektek, de ez úgy fog jól sikerülni, ha adtok inputot is, tehát visszajeleztek nekünk, hogy milyen témákat nézzünk, merre menjünk, szeretnétek azt, hogy például egy alkalommal a Copilotot, az Office integrációt nézzük meg, menjünk tovább az üzleti területeken, ahogy Sanyi mondja, legyen interaktívabb, stb. Úgyhogy egyrésztről nagyon szépen köszönöm mindenkinek, remélem, hogy volt hasznos. Köszönöm Sanyinak a meghívást, Csillának, hogy eljött és megmutatta. Nektek, hogy itt voltatok, és mondjátok, a kérdés van, akár utána beszélgessünk, most a közösben van valakinek, és van-e kérdés? Még zárási gondolat jön majd Sanyitól. Esetleg eddigiekkel van-e kérdés, vagy mi az, ami még a későbbiekben érdekelne titeket, ha jövünk jövő hónapban, vagy jövő évben? Kérdés, észrevétel? Csillához? Hogy tudtunk hasznosakat mondani? Tehát, igen. Akkor mi már örülünk. Fél percben Már csak, sokáig tartottuk, tudom. ne húzzuk az időtöket, de mégis, hogy ha már pénzügy és pénzügyről is egy picit elkezdtünk beszélgetni, én a múltkor azt próbáltam ki, eljátszva, hogy én elértek a pénzügyhöz, bár közgazdász is vagyok. Lehúztam az Optemből egy cégnek az adatait. És kértem az AI-t, hogy akkor légy szíves, nézd meg ezt a céget, minősítsd és adj javaslatokat, hogy mivel lehet a cég hatékonyságán javítani. Elemezd az adatokat. És most én nem elfelejtettem elhozni, és elnézést, hogy nem küldtem át, mert ezzel készültem pedig. A Wordben 2 oldal komplett elemzést kaptam a teljes cégre. Nyilván ami az Optemben elérhető, az elmúlt 5 év adatait elemezve. Egy nagyon komoly elemzést kaptam, hogy hogyan lehetne értékelni a cég jelenlegi helyzetét, és mi a trendje a cégnek az elmúlt 5 év alapján. És nagyon komoly javaslatokat adott, hogy hogyan kell, nyilván pénzügyi fókuszból, hiszen pénzügyi adatok vannak, de hogyan lehetne ezt a cégnek a működését stabilizálni, jobbá tenni. Nagyon jó ötleteket ad, úgyhogy ha nem is ért valaki bizonyos területekhez egy vállalaton cégen belül, akkor is érdemes használni. Természetesen kell hozzá utána egy pénzügy, controlling támogatás, aki ezt átnézi, de előkészítéshez zseniális. És hát ilyen elemzéseket súlyos pénzeket kérnek amúgy egyes külsősök, igen, és ez most nekik szerintem a piacot eléggé meg fogja azért változtatni. Ugye azt, hogy ezek elérhetők ilyen módon. Igen. Ami még esetleg érdekes lehet, tényleg záró gondolat, hogy amilyen szakmák most vannak, azok a következő 2, 3, 4, 5 évben, azok valószínűleg el fognak tűnni. Tehát nagyon sok olyan szakma el fog tűnni, és új szakmák jelennek meg, amelyekre még nem is biztos, hogy van ötletünk, hogy mik fognak megjelenni. Tehát ahogy a bankvilágban, bankszektorban elindult Japánban mondjuk 15-20 évvel ezelőtt az első AI-szerű elemzőknek a kiváltása, most egyre jobban, rohamosabban, egyre több terület a HR, controlling, pénzügy területek, az én meglátásom szerint az első olyan területek, amelyek egyre több emberi erőforrást cserélnek le mesterséges intelligenciára. És a végén, és ugye itt is az fog történni, mint akár egy gyártásban, hogy a munkaerő
el fog tolódni. Jelenleg a kétkezi munkások aránya szépen csökkenni fog, és egyre kevesebb kétkezi munkás és ilyen alkalmazottat fogunk alkalmazni, és egyre több lesz a gépesítés, mesterséges intelligenciával hajtott, és egyre több lesz az a programozói tudással, vénával rendelkező alkalmazott, aki a gépeket tudja kezelni, úgyhogy a munkaerőpiacon én azt gondolom, hogy egy olyan változás lesz, és ez most fog begyorsulni, hogy a munkaerőből kevesebb alkalmazottat fogunk alkalmazni, viszont ők sokkal magasabban kvalifikált alkalmazottak lesznek. Tehát a bértömeg az lehet, hogy nem fog változni, de az alkalmazottak száma jelentősen fog változni. Úgyhogy ilyen hatása is van és lesz az AI-nak. Ezért is azt gondolom, hogy érdemes megismerkedni és tanulni. Köszönjük szépen, ha nincs kérdésetek, akkor ennyi volt mára. És akkor szép délután. Köszönjük.